Sziasztok! Köszöntelek benneteket a Jóga a lányok jövőjéért, jótékonysági jóga órán. Én hiszek abban, hogy minden szándék számít. Tehát, hogyha most itt vagy velünk azért, hogy a lányok jövőjéért jogázz, és ezt teszed bele szívből a mai gyakorlásodba, akkor azzal is segítesz. Ha viszont tudsz anyagilag segíteni, akkor kérlek a csoportban levő linkre küldj adományt. Lehet, hogy látni fogod, hogy már amit kitűztem összeget, az már meg is van, de hogy még nyugodtan lehet oda utalni, és az az összeg az UNICEF-nek megy, és ők fogják eljutatni a lányokhoz, a megfelelő helyekre ezeket az adományokat. Nagyon köszönöm, hogy velem gyakorolsz. Jó, a mai órán egy fascia flót hoztam nektek, egy könnyed áramlást, ami én azt élem meg egy ilyen gyakorlás alatt, hogy nagyon jól felszabadítja a testet, és nagyon jó hatással van ezáltal a lelkünkre is. Arra kérlek, hogy először helyezkedj el egy keresztezett lábú ülésben. Illetve még mielőtt elhelyezkedsz, szükségünk lesz egy darab jogatéglára, ami, hogyha neked most nincs otthon, akkor lehet egy könyv is, egy ilyen vastagabb könyv, vagy bármi olyan, amire rá tudsz állni, tehát a sarkunkat fogjuk rárakni a téglára. Úgyhogy arra kérlek, hogy keress egy ilyen eszközt a környezetedben, vagy akár egy összehajtogatott takaró, tehát mindenképp, ami meg tudja emelni a sarkadat, ez lesz az eszköz, ami megfelel nekünk ezen az órán. Jó. És ha ez megtörtént, akkor kérlek, hogy helyezkedj el keresztezett lábú ülésben. Együtt legyen a lábszár és a comb, és úgy fordítsd ki combtöbből a lábat, majd a másik lábaddal tedd meg ugyanezt. Picit fészkelődj. Ülj egyik ülőcsontról a másikra, viszonylag rövid lesz ez az ülés az óra elején, de hogyha meg kell emelni, akkor nyugodtan emeld meg az ülőcsontokat egy párnával, és majd ha elhelyezkedtél, nyújtózz felfelé a fejtetővel, lefelé az ülőcsonttal, és sóhajts egyet. Ha jól esik, nyugodtan ismételd meg ezt a sóhajtást. Ha rendszeresen gyakorolsz, akkor tapasztalhatod azt, hogy sokszor, amikor megérkezünk a gyakorlásunkba, mert automatikusan egy-egy mélyebb légzés megtörténik, jelezve ezzel magadnak, hogy most valami más jön. Eddig lehet, hogy aktívan tevékenykedtél, most megérkezel az én idődbe, ahol a figyelmedet a külvilágról most már inkább befelé, saját magadra irányítod. Figyeld meg most a légzést, ahogy a tested a saját ütemében lélegzik, ne avatkozz be, kérlek. Megtedd a kezedre, az alhassadat, a kezedet az alhasra, bocsánat. Jó, és lélegezz úgy, hogy érezd, hogy mozdul a has a kezed alatt. Engedd bele a hasat a kezedbe. És engedd, hogy a légzés még mélyebb legyen. Hasadon keresztül, mellkasba, bordák közé is lélegezz. Néhány teljes légzés. Hangolj rá a saját ritmusodra, ami lehet, hogy még lassabb, vagy akár picit lehet tempósabb, arra figyelj, hogy neked hogy jön. Majd tedd a tenyereket a térdekre, és arra kérlek, hogy nyújtsd a könyököt, mert így lesz könnyebb kiemelni a mellkast. Tehát húzd hátra és lefelé a két lapockát, emeld a mellkasodat, lélegezz a mellkasba most. És kilégzéssel lazítsd el egy pici domborítás, de most nem az egész gerincet homorítjuk, domborítjuk, hanem azt képzeld el, hogy csak a mellkas közepét belégzéssel emeld meg,
Engedd, hogy kitáguljon a mellkas, és kilégzéssel engedd, hogy visszasüppedjen, jó? Tehát nem egy teljes gerinces hamorítás, domborításról van szó, hanem figyelj most így, meg a légzésedet, belégzés, kilégzés, és még egyszer. Tágul a boldogosság minden irányba, kilégzés. Támaszd le a tengereket a talajra. Egy térdelő támaszból nyújtsd ki hátra a jobb lábadat, majd a bal lábadat. Támaszd le hátul a lábujjakat, és innen hajlítsd be a térdedet egy előrehajlás. Most nyugodtan engedj még el mindent, lazán. Egy teljes belégzés. És kilégzéssel kerek háttal, gördülj fel. Belégzés érkez meg állásba. Arra kérlek, hogy egy csípőszéles terpezbe állj, de stabilan. Tárd szét a lábujjaid, told bele a talajba a lábujjadat is és a sarkadat is. Fejtetővel nyújtózd meg felfelé, érezd, hogy erősek a lábak, tárd szét a kézujjait, nyújtózd meg lefelé, stabil a test. És mint hogyha lenne rajtad egy fűző, középpont maradjon aktív, és figyeld meg egy kicsit így ezt a tartást most. És a következő belégzéssel V-tartásba emeld a kezeket, lélegezz be, tárd a mellkastig a kulcsod alá is lélegezz. És kilégzéssel lazíts. Ezt ismételd meg egy párszor, belégzés, V-tartás. Szívd tele a tüdőt a mellkas levegővel, kilégzéssel lazítsd el. Belégzés. Kilégzés. Belégzés. Kilégzés. És még egyszer, lélegezz be. Lélegezz ki. És fogd meg a tégládat, vagy azt az eszközt, amit most ehhez a gyakorlathoz készítettél. És tedd rá a sarkadat. Mind a két sarok legyen rajta. Stabil a láb. A harántot, ahogy felfekteted a talajra, érezd meg, hogy stabil. Lábujjakat picit szét lehet tárni. És megint figyeld meg, állj bele a tengelyedbe. Figyeld meg, hogy tudsz így egyenesen állni. És egy előrehajlás következik úgy, hogy arra figyelj, hogy a csípő itt elől maradjon hosszú. Csigolyáról csigolyára fogunk gördülni. Húzd be az állat a torok irányába, kerek a hát, elkezd kerekedni felül, és a háti szakasz marad hosszú a csípő, ameddig lehet. Köldök befelé és felfelé mozdul, észre fogod venni, hogy ilyenkor aktiválódik a mély fasciális lánc, a medence alap is aktív, gerek marad a hát és úgy hajolj előre. Lehet, hogy megállsz valahol itt, lehet, hogy akár a kézujjakat lerakod, de most arra kérlek, hogy ne menj tovább, tehát lehet, hogy le tudnád rakni a tenyeredet is, ott állj meg, ahol érzed azt, hogy a test hátulsó része nyújtózásban van, középpont aktív, húzd be az állat a torok irányába. Figyeld meg, hogy gerinc nyújtózik, a lábak hátulsó része. Majd hajlítsd be a térdeket, tedd a hasadat a combra, és lazítsd el most a hasad is, és a medence alapját is. Innen egy ugolásba érkezz meg, karold át a térdeket, és kerekítsd a hátadat, húzd be az állat a torok irányába. Lóg a fej. Figyeld a nyújtózást, érezheted akár a szemöldöktől, tarkó környékén, a gerinc végig nyújtózásban van. És majd úgy emelkedj fel, támaszd le a kézujjakat, hogy az ülőcsontot emeld magasra. Lehet, hogy kinyújtod a térdet, lehet, hogy nem. Ülőcsontot emeld magasra, és kilégzéssel, kerek háttal gördülj fel. Innen belégzés egy V-tartásban emeld a karokat. Két lapockát zárd hátul, és húzd lefelé. Mellkas kiemel, szívd tele a tüdőt levegővel, és kilégzés lazíts.
Gyere le a tégrákról, figyeld meg, hogy érzed magad most. Most én szembe fordulok, a stabil állásba. Figyeld a test érzeteit, hogy elkezd felszabadulni a test a nyújtózástól. Ez általában egy egész testes élmény. Bal kézlen, jobb kezedet emeld fel, és hajolj balra. Majd lassan gyere vissza, középre. Hajolj jobbra. Figyeld a test bal oldalát. Gyere vissza középre, hajolj balra. És figyeld a test jobb oldalát most. Megint a két lapocka zár, húzd lefelé picit a vállakat hátul, nyújtsd ki a könyököt, nyújtsd ki a kezedet, és emeld fel a bal kart is. És majd engedd le belégzéssel a kezedet, és kilégzéssel emeld vissza. Belégzés le, kilégzés vissza. És ahogy belélegzel, engedheted ki még jobban oldalra a medencét, és kilégzés vissza, és folytasd így. Belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés, belégzés, kilégzés. Figyeld a test jobb oldalát. Még egy utolsó belégzés, kilégzés. Egyet hajolj jobbra. Hidratálódjanak a szövetek bal oldalon is, és gyere vissza középre. És nézd meg most az előrehajlásodat, lehet, hogy lesz benne valami változás. Lábújhegyráj. Stabil a test, nyújtózz lefelé a kézujjakkal, talpágák aktívan a talajon. Maradjon hosszú a csípő eleje, köldök befelé mozdul. Csigolyáról csigolyára gördülj, kerek a hát. Lehet, hogy megállsz itt, lehet, hogy mész tovább, vagy akár le is rakod a kézujjakat. Maradjon kerek a hátad. Figyeld, hogy a test hátulsó része nyújtózásban van, lehet, hogy van különbség a két oldal között. Lazítsd el a hasad, medence alapját, hajlít a tér, belégzés és kilégzéssel gyere húgolásba. Karold át a térdeket, megint kerek a hát. Figyeld a gerinc, a tarkó környékén, a nyújtózás. És majd az ülőcsont emel. Emeld meg az ülőcsontot. Kerek háttal, gördülj fel. Emeld a karokat, két lapocka hátul, lefelé húz. Belégzés, mellkasba. Kilégzés, lazíts. Nagyon jó. Visszatérünk a test oldalának a nyújtására. Picit elkezd, megint állj meg így, figyeld meg a test érzeteit. És szoktasd rá magad arra, hogy ezt napközben máskor is megteszed. Csekkold, hogy milyen test érzeteid vannak. Mert a tested emlékszik, minden info benne van. És jelez neked, és a test érzeteid alapján fogsz tudni kapcsolódni önmagadhoz. És szoktasd rá magad, hogy hallgatsz a testedre. Emel, a bal kar hajolj jobbra, hajolj balra, hajolj jobbra ismét, figyeld a test bal oldalát, majd emeld fel a jobb kart, nyújtsd a könyököt. Belégzéssel engedd le a jobb kart, kilégzéssel tedd vissza. Belégzés, kilégzés. Majd belégzéssel engedd a medencét ki még jobb oldalra. Figyeld, hogy még jobban megnyújtózik a test bal oldala, kilégzés vissza is. Párszor, hogy ezzel a test elasztikusságát, a rugalmasságát fogod fejleszteni. És sosincs semmi izoláltan, hogyha a tested rugalmassága javul,
akkor te magad is rugalmasabb leszel, nem csak fizikailag. Jó, tehát minden egyes belégzéssel engedd le a kart, kilégzés. Még egy belégzés. Kilégzés. Másik oldalra hajolj. És gyere vissza középre, figyeld most a testérzeteid. Sóhajts egyet. Figyeld, milyen testérzetekkel jár, hogy elkezd nyílni a tested. Ilyenkor nem csak izoláltan, nem csak a mellkas, hanem a szövetek össze vannak egymással kapcsolva, és az egész testeden érezheted ezt a finom nyitást. Ismét egy előrehajlás, két sarok a téglán, fejtetővel felfelé nyújtó, stabilan áll. Húzd be az állat a torok irányába, csigolyáról csigolyára kezdj el gördülni, marad hosszú, a csípő eleje küldött, befelé mozdul, medence alakját is figyeld meg, ilyenkor a medence alak is befelé, felfelé mozdul. Lehet, hogy megállsz valahol a magasban, lehet, hogy lerakod a kézujjakat, és figyeld, hogy a test hátulsó része hogyan nyújtózik, figyeld meg, hogy változott-e valami az előző kettőhöz képest. Hajlítsd be a térdedet, laza a has, laza most a medence alak. Nyisd kilégzéssel, gyere le a guggolásba, karold át a térdedet. Ahogy behúzod az állat a torok irányába, érezheted, hogy a tarkó is megnyúlik, akár a fejbőrön is érezhetsz egy finom feszülést, azért nyújtózás. És az ülőcsontokat emeld magasra, aktív a középpont, a köldök. És majd innen lassan gördülj fel. V-tartásba emeld a kezeket, belégzés, kilégzés, lazíts. Téglát, azt most nyugodtan tedd félre. És a matrac elején helyezkedj el állásban. Figyeld meg most a testérzeteit. Figyeld meg, mi változott benne. A jobb lábra hozd a testsúlyt, emeld fel a bal lábat, spiccel a láb, így lesz aktív a bal láb. V-tartás, két lapockát hátul közelítsd egymáshoz, mellkas kiemel. Belégzés, kilégzés, lassan, dönts előre, vidd hátra a bal lábat. Mellkas most is kiemel, két kar hátul, majd lassan lép hátra lábujjhegyre. Belégzés, magas tartásban emeld a kezedet, high lunge. És lassan kilégzéssel tedd le a térdedet. Hogyha most a térdelésben fogjuk folytatni, hogyha a térdednek kényelmetlen így, akkor nyugodtan hajtogass össze valami puha takarót is tedd alá. Bal lábfejedet lazítsd el, kulcsold a kézujjait. Jó, 90 fokban van a lábszár és a comb, kulcsold a kézujjait, és finoman kezd el ringatni előre a medencét. És ahogy hátra billented a medencédet, figyeld meg, mi történik itt. Comb előső részében, medence belsejében, finom pici ringatás. Elenged, hogy lecsengjen ez a mozgás, marad a 90 fok. Jobb tenyeredet, nem, előre tedd a kezeket. Jó, egymás felé forgasd. És innen most belégzéssel, a bal kézzel nyújtózz hátra, és kilégzéssel vissza. Belégzés hátra, kilégzés vissza. Figyeld meg, ahogy mozdul a kar, a bal kar, viszi magával a törzset. Érezheted a hasadnál és a csípőnél is, medencénél is, illetve még akár a lábaknál is, hogy megtörténik ez a mozdulat. Jó, még egy belégzés itt. Majd a jobb tenyeredet tedd a jobb térden, nyújtózz hátrafelé, nézz hátra a bal kéz felé. És jön egy pici lendület, kinyújtva marad a könyök. Engedd le a kart, nézz utána, és vissza.
Engedd le, és vissza. Nagyon lassan engedd, hogy lecsengjen ez a mozgás, és hozd vissza előre a kezedet. És most belégzéssel a jobb kézzel nyújtózz hátrafelé. Kilégzés. Belégzés. Kilégzés. Belégzés. Kilégzés. Utoljára, és belégzéssel majd maradjok, nyújtózz meg, bele nyújtózz hátrafelé. A kézujjakkal tedd le a bal tenyered. És jön egy pici lendület. Engedd le, és vissza. Le, vissza. Engedd, hogy lecsengjen ez a mozgás. Hozd vissza előre a kezeket, mellkas kiemel. Lélegezz, figyeld, hogy most mi van benned. Támaszd le lassan a kézujjakat, a bal lábujjadat támaszd le a talajra. Jöhetsz nyugodtan közelebb a bal lábbal, bal láb lábujjhegyem, és amennyire jól esik, amennyire megy, nyújts rá a jobb térdre. Jobb ülőcsonttal hátrafelé nyújtózz, és itt is finom elasztikusság fejlesztéssel folytatjuk. Hajlítsd be a térdedet, 2 rugó, és vissza. Hajlítsd be, és vissza. Figyeld a test rugalmasságát. Úgy képzeld el, mintha gumiszallagok lennének rajtad az izmok szövete. És finom, pici rugózás után vissza, tól, felfelé. Nagyon jó, tedd le a bal térdet ismét. Emelkedj fel. Maradj úgy, ahogy vagy, én azért fordulok szembe, hogy látszódjon a mozdulat, amit csinálunk. Forgasd kifelé a jobb lábfejet, majd be. Tehát van egy kirotáció és egy berotáció. Kirotáció, egy vonalban legyen a jobb sarok és a bal tér. Jobb kéz, a jobb térden, bal kéz a medencén, és lélegezz így egy párat. Billensd magad alá hátra a medencén. És kezdj el finoman ringatni a testedet a jobb láb felé. Engedd, hogy ismét működjön ez az elasztikusság. Hozzárakhatod a karodat finoman. Majd vidd tovább úgy, hogy emeld fel a bal kart. Finom pici ringatás. Engedd, hogy lecsengjen ez a mozgás. És majd a jobb kezedet közelítsd, a jobb belső talpé felé, vagy a kézujjakat, vagy a tenyeret tedd le. Bal kézzel nyújtózz, emel a mellkas. Figyeld a test belsejét, a medence belsejét. És innen lassan fordulj előre, támaszd le hátul a bal lábujjat, majd a jobban lép hátra deszka. Told el magad a talajtól. Tedd le a térdedet. Lábujjatlen aktív jogamudra, az ülőcsontokkal nyújtózz hátrafelé. És így csúsz előre, hasonfekvésbe. Mellkas közepével törekedj előre. Kézujjakat támaszd le, könnyökök, lapockák hátul. És így told fel magad, ameddig kényelmesnek tartod, ameddig érzed azt, hogy tudod tartani a teret a testben. Lélegezz a mellkasba. És lassan, lefelé néző kutya, támaszd le lábujjakat, lép közelebb.
Nyugodtan egy picit mozdulj bele, hajlítsd a térdeket felváltva. Lábújhegyre emelkedj, told a tenyeredet, és sétálj előre. Annyira, hogy majd teli talpra hozva a lábakat, hajlítsd a térdedet, laza a has, laza a medence alatt. Egy belégzés itt, kilégzés, kerek háttal gördülj fel, belégzés, V-tartásban emeld a kezedet, és kilégzés lazíts. Állj meg egy pillanatra, csekkold, hogy most hogy vagy, most mi van benned. Figyeld, hogy a test elkezd felszabadulni. Van-e különbség most a két oldal között? Majd a jobb lábra hozd a test súlyt, aztán a bal lábra, és emeld fel a jobb lábat, spiccel a jobb láb, V-tartásban emeld a kezeket, lélegezz be, kilégzés, dönts előre, karokat vidd hátra, hőspóz 3, találj az egyensúlyt. És lassan lép hátra majd. High lunge, engedd mélyre a medencét, két lapocka zár hátul, tartsd össze az alsó bordákat, és tedd le a térdedet. Kulcsold a kézujjakat. 90 fokban van a lábszár és a comb és a két szomb is. Kulcsold a kézujjakat, tedd le hátul a lábfejet, és lehet, hogy egy puhát érdemes tenni a térd alá, és kezd el magad ringatni előre. Figyeld most is, hogy a tested egy gumiszallag, a szövetek, az izmok, és így előre lendülsz és visszahoz. Ahogy az életben is sokszor kibillenünk az egyensúlyból, de mindig visszarendeződünk a középpontunkhoz. Mindig visszatalálunk. Azt figyeld meg most is. És majd engedd, hogy lecsengjen ez a mozgás. Előre tedd a két kezedet egymás felé forgatva. És belégzéssel jobbra nyújtózz hátra, kilégzés vissza. Mindig a saját légzésed ütemében mozdulj. Lehet, hogy most ez eltér az enyémtől, lehet lassabb a mozdulatod, vagy lehet tempósabb. Figyelj a saját légzésedre. Következő belégzéssel majd maradj benne ebben a nyújtózásban, nézz hátra. Bal kezedet tedd a bal térdre. És jöhet a finom lendítés. Olyan, mint hogyha mindent fixálnál, csak a kar mozdul, de figyeld meg, hogy nem csak a kar mozdul, hanem viszi magával a törzset, bordakosarat, hasat, és még a medence szöveteit is érezheted, hogy mozdulnak. Engedd, hogy lecsengjen. Ez a mozgás, és hoz vissza előre a kezedet. Következő belégzéssel bal kézzel nyújtózz hátra, és vissza. És maradj benne a következő ilyen hátranyújtózásban. Jobb kezedet tedd a bal térdre. És jön a pici lendület. Elő, és vissza.
engedd, hogy lecsengjen ez a mozgás is. Elől a két kéz, emel a mellkas. Támaszd le a tenyereket a talajra, és a jobb lábujjadat támaszd le. Lehet tenyértámasz, vagy kézújtámasz is. Jobb lábujjadat támaszd le, emeld el a térdedet. Keresd meg azt a távolságot a két láb között, amit így komfortosnak érzel ebben a mozdulatban. Jobb láb lábujjhegyen, amennyire megy, nyújts rá bal térdre, bal ülőcsontot húzd hátrafelé. És innen jön megint a dugalmasság. Két ringatás és vissza. Engedd bele magad és vissza. Ha kell, akkor módosíts azon, hogy milyen távolságban van egymástól a két láb. Lehet, hogy nagyobb távolság kell ahhoz, hogyha már rugalmasabb a test, hogy bele ringasd magad. Nagyon jó, állítsd meg ezt a mozgást, megint tedd le a jobb térdet, emelkedj fel, nyugodtan maradj úgy, ahogy vagy, én átfordulok. Jó, és a bal lábadra figyelj, kirotáció, berotáció, kirotáció, berotáció és kirotáció. Egy síkba legyen a bal sarok és a jobb tér. Bal kéz a bal térden, jobb kéz a medencén. Húzd szét ezt a két pontot egymástól, húzd hátra lefelé a két lapockát, mellkas kiemel. És kezd el egy picit finoman ringatni a testet balra. Figyeld közben a medence belsejében, mi történik, a comb belsejében, mi történik. Mehet egy pici karlendítés vele. És mehet tovább jobb kar egészen fel, ugye, ahogy az óra elején csináltuk ezt az oldalra hajlást, ebbe felismerheted. Belégzés, kilégzés. Nagyon jó. Állítsd meg ezt a mozdulatot. Csúsztasd lefelé a bal kezedet, bal kézujjakat, és nyújtozz bele így ebbe a mozdulatba. És innen majd deszkába helyezkedj el, én visszafordulok a matrac elejére. Jó? Deszkában helyezkedj el. Tedd le a térdeket, aktív jóga mudra, nyújtózás hátrafelé. Gördülj előre alsó fekvésbe. Könyögöt, vállat, lapockát húzd hátra, miközben a mellkast emelt ki. Belégzés. Felfelé néző kutya, kilégzés, lefelé néző kutya. Jobb lábat emelt fel, forgass ki a medencét, nézz fel a jobb hónaljalat. Nyújtozz bele az egylábas lefelé néző kutyába, és lassan lépj előre a két tenyér közé. Forgass le a bal sarkat, Virabhadrászana 2 hőspóz, 2 a magabiztosság pozíciója, húzz hátra lefelé a két vállat lapockát, nyújtozz előre. Tekintettel néz a kézujjak felé, és itt is finom ringatás lesz. A térdet felé, és vissza. Pici dupla ringatás, és vissza. Figyeld most is, hogy mi van benned most, milyen érzések, érzetek. Test egy nagyon jó eszköz arra, hogy oldj magadban esetleg olyan dolgokat, amire lehet, hogy nincsenek is szavak. De a testeden keresztül fel tudod oldani. Állítsd meg úgy ezt a mozdulatot, hogy maradj benne egy picit a hőspóz 2-be. Majd engedd le a bal kezed, csendes harcos, jobb kézzel nyújtasz felfelé.
Parsvakonasana, a jobb külső talpél mellé tedd a jobb kezet, bal kézzel nyújtozz el, és forgasd le a bal tenyeret, emeld a bal lábat lábujjhegyre, jobb kézzel nyújtozz felfelé, lélegezz be, két lapocka zár hátul. Tedd le a bal térdet, jobb láb elől, pipál a lábfej, vidd a medencét jobbra-balra, figyeld a test hátulsó részét jobb oldalon. Hogyha jól esik, akkor hajolj bele mélyen. Jobb láb teli talpon, emelkedj fel megint ebbe a 90-90 fokba. És lehet az, hogy bal kéz csípőn, jobb kézzel megnyújtózol, ez elég lehet. Vagy lehet, hogy kényelmes neked az, hogyha akár megfogod a sarkadat. Jobb láb jöhet lábujjhegyre, két lapocka zár hátul, mellkast emelt ki. És lassan emelkedj fel, vissza, hajolj rá a jobb lábra. Teli talpon a jobb láb. És megint ugyanez a helyzet, lehet, hogy csak csípőn van a jobb kéz, bal kéz emeld a mellkast, maradhatsz így, vagy lehet, hogy megfogod bokát, vagy az ahilles. Jobb láb lehet lábujjhegyben, emeld a mellkast. Lassan visszafel, támaszd le a tenyereket, jobb lábat nyújts hátra, úgyhogy felfelé emel a mellkas, egy homorítás. Kilégzéssel jobb lábat keresztezd a bal mögött és vidd hátra. Sóhajts nyugodtan, ha jól esik. Lassan, innen emelkedj vissza fel. Támaszd le a lábujjakat és egy keresztezett lábú. Lefelé néző kutya. Sétálj közelebb a tenyerekkel. Meghajlás. Innen sétálj el jobbra, figyeld a test bal oldalát. Nyugodtan ringasd bele magad. Sétálj el balra. Vissza középre, és gördülj fel, kerek hátra. Ez így egy egyensúlypóz. V-tartásban emeld a kezedet, belégzés, szívd tele a tüdőt, levegővel kilégzés, lazíts. Zárd össze a tenyereket a mellkas előtt, és csak figyelj most befelé. Lehet, hogy egy picit jobban meginogsz. De érezheted a középpontodat. Azt az erőt, ami mindig ott van benned. Hozd ide a figyelmedet. Köldök környékére, medence alapja. Keresd meg a tengelyedet, a fejtetőt, ahogy összekötöd a talajjal. Közben a lábakkal stabilizálj. Ha picit összetolod a két tenyeret, az is segíteni fog abban, hogy ezt a tengelyt jobban megérezd. Kilégzés. Hajolj előre. Sétálj vissza előre, és a két lábat most picit terpezbe tedd vissza. Deszka, tedd le a térdeket. Yoga mudra. Hullámoznak, gördülj előre, felfelé néző kutya. És lefelé néző kutya, buhalányozgás. Bal lábat emeld fel, forgass ki a medencét, nézd fel, bal hónaj alatt. Egy pici flow, lépj előre, forgass le a jobb sarkat, Vidabhadrászana, 2 hőspóz, 2, igazítsd a tartásnak, bordakosára medence felett, és finom, pici, elasztikusságfejlesztés, ringass bele a testet,
és vissza. Arra figyelj, hogy a tér nagyjából a lábujjak felé nézzen elől, azt azért ellenőriz. Hátul a jobb külső talpéledet told bele a talajba. Finom pici ringatás. Figyelj mindig a tested határaira, nyugodtan lehet könnyíteni bármikor, hogyha soknak érzed. És Virabhadrászana a kettőből csendes harcos jobb kéz hátul, bal elől húz hátra lefelé a két lagoszkát, mellkas kiemel. Engedd a bal kezet a bal külső talpélethez. Jobb kar a kar mellett, figyeld a test jobb oldalában a nyújtózás, Parsvakonászana. Forgasd le a jobb tenyeredet, jobb láb lábujjhegyen. Bal kézzel nyújtózz felfelé. Tedd le a jobb térdet, hajolj rá a bal lábadra, és ringasd a medencét jobbra-balra. Bal sarkadat picit told bele a talajba, és a bal ülőcsontot húzd hátrafelé, és onnan lehet jobbra-balra vinni. Vagy ha jól esik, hajolj le. Majd teli talpon a bal láb és a jobb láb, emelkedj fel, úgyhogy 90 fokban legyenek a lábszár és a comb és a két comb is egymással. Jobb kéz lehet sípőn, bal kéz emel fel, lehet, hogy ennyi, lehet, hogy tovább mész úgy, hogy megfogod a sarkadat, emeld a mellkast. Mellkasba lélegedsz a tüdőcsúcsba. És lassan, mintha valaki fogná a bal kezed és húzna fel, emelkedj vissza fel, pipál a lábfej, egy meghajlás. Bal láb ismét teli talpon. Emelkedj fel, keresd a derékszögeket. Most a bal kéz lehet csípőn, jobb kéz fenn. Megállhatsz így, vagy mehetsz tovább egy mélyebb hátrahajlásba, ha jól esik. Aha, az előbb elfelejtettük, nem baj. Emeld nyugodtan a lábujjhegyre a bal lábat. És innen majd lassan vissza, tedd le a tenyereket, bal lábnál fel, homoríts. És a bal lábadat hozd hátul keresztezve a jobb mögé, így finoman ülj le, nyújtózz bele ebbe a keresztelt lábú ülésben. Majd lassan emelkedj vissza, és keresztezett lábú lefelé néző kutya, ide jobb lábon elő, sétálj hátrafelé, meghajlásba. Sétálj el egy picit balra, nyugodtan ringasd bele a testedet. Sétálj el jobbra. Sétálj vissza középre, és gördülj fel. Egyensúlypózis, mint a keresztezésnél. A V-tartás, emeld a mellkast, és lazíts. Namaste kéztartás. Ha kényelmes, akkor csukd be a szemed. Hogyha nehéz így állni, akkor rögzítsd a tekintetedet egy ponton a talajon. Hozd a figyelmedet befelé. Figyeld a légzést, a szívverést. Figyeld, hogy mi van benned most. És maradj csak a megfigyelője magadnak, anélkül, hogy megítélnéd, hogy milyen érzések, gondolatok, érzetek vannak jelen. Csak maradj a megfigyelő. És lassan hajolj meg. Sétálj előre, deszka, ugye két lábat tedd egymás mellé, egy picit terpesz, tedd le a térdeket. Jóga mudra. Gördülj előre. Felfelé néző kutya. És lefelé néző kutya.
keresztezd a lábakat, úgyhogy a jobb térd a jobb csuklóhoz, a bal a balhoz egy törökölés. Így ülj le, és teli talpra hozd a lábakat, kapaszkodj bele a térd alatt a combodba, emeld ki a mellkast. Picit maradj ebbe benne, vagy akár emeld fel a lábakat is. Középpont aktív marad. Figyeld a medence belsejében, mi történik, figyeld a köldök környékén. Tedd le a talpadat, kiemel a mellkas, zár a lábspicc, magad előtt tartsd a kezeket. Nekem itt nincs helyem, úgyhogy egy kicsit oldalra kell jönnöm, de remélem, hogy te eltérsz ott, ahol vagy, és tedd a mellkast, vidd hátra a két kezedet, finom pici ringatás, és hozd vissza előre. És úgy ringasd a kezedet hátra, hogy ne a hasad mozduljon, hanem aktívan tartsd a törzsedet, és megint egy finom pici ringatás. Jó, még egyszer. És most elől tartsd meg így a kezedet. Megint felfelé, befelé mozdul a köldök, elől a kar, kerek a hát, nem kell, hogy mélyre menj, finom pici ringatás, ebből tartsd a karodat is. Húzd be az állat a torok irányába. Figyeld a test hátulsó részét. Jó, tehát most nem az a cél, hogy ráhassalj a combokra, hanem olyan, mintha lenne itt előtted egy gömb, egy labda. És lassan támaszd le hátra, kezeket mellkasba lélegezd. Húzd el talpra megint a lábakat, kapaszkodj bele a combodba, és most kerek háttal. Figyelj arra, hogy mész hátra, nagyon érdekes, mert itt kerekítjük a hátat a gerincárnyéki szakaszán, de próbálj meg így is kitárni a mellkast, kerek a hát, kitár a mellkast, és így engedd magad hanyatfekvésbe, két tenyeredet tedd le a talajra. Teli talpon a lába, két tenyér lenne a talajon. És annyit csinálj, hogy a két tenyeredet és a derekadat told bele a talajba, legyen benne egy pici erő. Figyeld a medence belsejében, mi történik. Valószínűleg a talpadat is érzed, hogy így jobban beletolod, de főleg a tenyeredet és a derekadat told be. Belégzéssel ezt lazítsd el, és emeld a medencét, nem kell magasra, csak amennyire magától megy. Kilégzés, engedd le a medencét, és told bele a tenyeredet a talajba, aktív a középpont. Belégzés, emeld lassan fel a medencét. És még egyszer, kilégzés. Figyeld a medence belsejét, és belégzés. És innen majd egy fordított testhelyzetbe megyünk át, hogyha úgy érzed, hogy ezt most kihagynád, akkor azt nyugodtan tedd meg, magas vérnyomás, vagy a havi ciklus esetén, akkor csak pihenj egy picit így, hogyha jönnél tovább, akkor gördülj fel, támazd meg a gerinc árnyéki szakaszánál, spiccel a láb, és amennyire tudod, vidd hátra. És ezzel fogunk játszani, hajlítsd be a térdedet. És majd nyújts rá a lábadra, és ebből tegyél meg pár kört, kilégzés, engedd hátra a lábadat, amennyire megy. Belégzés, hajlít, és nyújt. Még egy utolsó kör. Kerek háttal, gördülj vissza, hanyatfekvésbe. Nyújtsd a lábakat, magas tartásban a két kéz, és egy finom nyújtózás így. Mellkasba lélegezz. És majd
Engedd a lábfejeket kifelé bukni, karok a test mellett, tenyerek felfelé néznek, egy savászana, sóhajts egyet. Maradhatsz így, vagy tedd a két kezedet az alhasra, vagy az egyik tenyér a hason, a másik a mellkason. Figyeld meg, hogy mire hív most a test. Mi az, amit ez leginkább kedved van, úgy tekinted, lehet savászana, lehet hason, vagy egyik kéz a mellkason, a másik a hason. Sóhajts egyet. Figyeld, hogy a légzés segít abban, hogy megérkezz mindig a mostba, a jelen pillanatba, hisz minden egyes légzésed most van. Úgyhogy figyeld meg ezt a légzést, figyeld meg ezt a folyamatot. Csak azáltal, hogy megfigyeled a légzésedet, a légzés megnyugszik, nyugodt, rendezetté válik. Figyeld meg ezt a folyamatot, hogyan mozdul a has, a mellkas, hogyan süpped vissza, és lesz egy finom ritmusa a légzésnek, ez automatikussá válik, lelassul, megnyugszik, de csak engedd, hogy történjen úgy, ahogy a testednek igénye van rá, hogy neked igényed van rá. És észreveheted azt, hogy ha így hosszabban relaxálsz, kiegyenlítődik a légzés, beáll egy egyensúly. És mégis lesznek olyan pillanatok, amikor a test magától sóhajt egyet. Egy mélyebb légzés érkezik, anélkül, hogy te előtte ezt kigondolnád, hogy én nekem most mélyebbet kell lélegeznem. Ez magától történik, és nagyon jó, hogyha hagyod, ha észreveszed. Beáll egy egyenletes, lassú ritmusra, és nagyon ritkán egy mély sóhajtás történik. És ilyenkor tudd, hogy ez a sóhajtás gyógyít és emel téged, tisztít. Valamit elengedsz, aminek nem biztos, hogy fel kell jönnie elme szintjére, hogy tudd, hogy mi ez. Bíz abban, hogy a tested intelligens, tudja, mi a dolga. És te csak megfigyelőként vedd észre ezt. Minden egyes belégzéssel táplálod a testedet életerővel, pránával, energiával, és minden egyes kilégzéssel elengeded, amire nincs szükséged. És engedd, hogy a test tisztítsa így önmagát. Maradj a megfigyelője.
Lassan. Mélyítsd ismét a légzést tudatosan. Most, ha jól esik, akkor sóhajts egyet. Ha jól esne, még egy hosszabb relaxáció vagy meditáció, akkor nyugodtan állítsd le a videót és maradj magaddal. Ha már úgy érzed, hogy áramolnál tovább, akkor kezd el megmozgatni a kézujjakat, lábujjakat. Csúsztasd teli talpra a lábat. Karokat helyezd oldalra, és picit ringasd a térdeket jobbra-balra. Fordulj át a jobb oldalra oldalfekvésbe. És onnan a tenyerekre támaszkodva told fel magad ülésbe. Térj vissza egy picit ebbe a keresztedett lábú ülésbe, hogy az órát kezdtük. Tedd a térdeket, és a tenyereket a térdekre. És ismét ezzel a légzéssel fogjuk folytatni. Mellkas közepét vidd előre, két lapocka zár. Tágul a mellkas. Tüdőcsúcsba is léleged. Kilégzés. Lazíts. És párszor ismételd még ezt meg. És figyeld meg ebben a folyamatban, hogy mennyit változott az óra eleje óta. Még egy belégzés. Kilégzés. Támaszd le a tenyereket. Támaszkodj térdelő támaszba, lábujjakra. Egy előrehajlás. Nyugodtan hajlítsd a térdeket. Gördülj fel. Engedd, hogy kiegyenlítődjenek az érzetek. Stabilan állj, aktívan. Belégzés, emeld a karokat. Kilégzés. Engedd le, ismételben még kétszer. Belégzés. Kilégzés. És még egy utolsó. Belégzés. Kilégzés. És innen folytathatod tovább a napodat. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál. Namaste. Ha szeretnél velem tartani még online jogaórákon, akkor most van éppen folyamatban egy online joga csoportom, a Bőség Flow. Be fogom rakni majd ennek a linkjét is a csoportba. És nagyon köszönöm az UNICEF és a jövő lányai nevében az adományt. Szép napot!